Köszöntelek, kedves hallgató, itt az Okos Otthon Guru műhelyében. A mai alkalommal is vendégem Láng Tamás és Halmos Gyula, a Jabune Solution, Jabune Home képviseletében. Sziasztok! Hello Péter, és üdvözlök minden hallgatót! Sziasztok! A mai alkalommal pedig azt fogjuk megnézni, hogy az épületautomatizálás, illetve az okos otthonokból ismert technológia milyen hatással lehet egy ipari környezetre, hol lehet ezeket alkalmazni, hol tudnak esetleg az ipari épületeken spórolni. Egyáltalán hogy kerül ez képbe? Okos otthonnal kapcsolatban lenne kérdésünk. Gondolkodnom kell rajta. Jöjjetek vissza ide pontosan 7,5 millió év múlva. Ennyi időnk? Azért nincs. Okos otthon telepítéssel kapcsolatos kihívások és azok megoldásai Zsák Péterrel és beszélgetőtársaival. Okos otthon guru műhelye. A válasz ezúttal nem a 42. Szóval arról beszélünk akkor, hogy mi az az ipari környezet, és milyen ipari környezetben jön elő az épületautomatizálás, vagy az okos otthonokból ismert technológia. Igen, és akkor itt szeretném megragadni a lehetőséget, hogy definiáljuk, hogy mit tekintünk ipari környezetnek, és itt nézek Láng Tamás kollégámra, hogy ő hogy definiálná ezt, és majd nyilvánvalóan kijavítom, amit rosszul mondana. Nyilvánvalóan. Szerintem az ipari környezet, egy ipari vonal az onnan indul, hogy is fogalmazza meg, tehát valahogy szétválik attól, hogy lakossági, nem egy hotel, nem egy társasház, hanem egy olyan terület, egy olyan létesítmény, ahol alapvető gépészeti elemeket vezérlünk, vagy monitorozunk, annak az érdekében, hogy az üzemeltetése egy ilyen ipari létesítménynek a lehető leghatékonyabb legyen. Magyarán szólva, hogy egy kicsit kézzelfoghatóbb legyen, nézzük például egy hőszivattyúnak az állapotát. Nézzük a hőszivattyúnak mondjuk a fogyasztását, befolyásoljuk a különböző fűtési köröket, hűtési köröket. Ha mondjuk van egy ipari létesítményem, ahol van gyártósor és van külön iroda, akkor az irodában mondjuk a klímaegységeknek a vezérlése, az irodai részlegnek a héjazat vezérlése. Tehát mindezek azok a dolgok, amitől szerintem ipari megközelítésről tudunk beszélni. Igen, én csak annyit fűznék hozzá, hogy tehát számomra azok ugye az ipari létesítmények, amik nem életvitelszerű felhasználást indokolnak, hanem munka, vagy valami szolgáltatásnyújtás, ugye raktárok, irodák, curlingpálya, tehát minden, akár egy bowlingpálya, stb., ahol ugye tulajdonképpen az emberek vannak, és gépészeti egységek, ahogy a Tamás is mondta, vannak, de itt nem feltétlen alszok, eszek, iszok, reggel felkelek, stb. Automatizációkra kell gondolni, hanem ezekbe a környezetekbe szerintem a legnagyobb hozzáadott érték. Nem is mindig a vezérlés, hisz a legtöbb esetben egy ilyen komolyabb ipari csarnokban van valami több milliós rendszer, ami vezérel, és be is van programozva, de nagyon sok esetben a monitorozás és a felügyelet az nem megvalósított, és ezekbe tudunk segíteni. Itt lehet ugye napelemrendszerek monitorozása, hűtés-fűtés rendszerek, extra fűtőrendszerek, tehát mondok egy jó példát, pont majd a Tamás tud erről részletesebben, de volt olyan projektünk, ahol a különféle csöveknek a hőmérsékletét is kellett ugye mérni, előre menő, visszatérő, hideg víz, meleg víz, hogy jobb rálátása legyen az ügyfélnek, és az ügyfél kimondottan kérte, ha bár van neki egy központi vezérlése, szeretne még több információt a rendszerről, mert ő úgy érzi, hogy nem működik azzal a hatékonysággal, amit ő elvárt. És ezekben az esetekben, és szerintem a példákból, amiket hozni fogunk, nagyon jól látszik, hogy ipari környezetben pont a felhasználás miensége miatt, tehát egy skálával nagyobb, mint egy családi ház, vagy több skálával, látszik, hogy egy apró módosítás is, és egy apró optimalizálás a rendszeren, akár több millió forintos megtakarítás jelent havonta is egy cégnek, aki ezt üzemelteti. Igen, szerintem menjünk végig azon a példán, amit hoztunk, mert aztán a legszemléletesebb. Én elmondanám a kontextusát meg, hogy mit valósítottunk meg, és akkor szerintem azt lenne érdemes kicsit kivesézni így közösen. Szóval a kontextus az úgy néz ki, hogy Miskolc iparterületén egy régi kerékpár gyártósornak a csarnoka, meg a hozzátartozó irodai részleg kerül jelenleg is felújítás alá, és curlingpályát szeretnének ebben a 3 csarnokban üzemeltetni. Ezen a területen ugye telepítésre került X cég által egy hőszivattyúrendszer,
gépészetileg, tehát hidraulikailag és mechanikailag lett, tehát van bent különböző kétútú szelepek, szivattyúk, maga a hőszivattyú, radiátorkörök, fancoil, és ugye ez a termoelektromos ventilátorkör. Szeretném megemlíteni, hogy Zsák Péterrel közösen dolgoztunk ezen a projekten, felkértük őt, hogy tervezze meg, dokumentálja le a működési elven, mert hogy az van, hogy egy ilyen ipari környezetben, egy ilyen ipari megvalósítás esetén igenis ez egy fontos dolog. Még egy lakosságinál azt mondom, hogy nem minden esetben elvárt, itt igenis elvárt, mert itt egy üzembiztos, állandó funkcionalitású rendszerről van szükség. Az ügyfél elmondta, hogy alapvetően neki a monitorozás a legfontosabb, mert jelenleg az a probléma, hogy a hőszivattyú rendre hibával kilép, ami nagyon kényelmetlen neki, mert hogy ilyenkor ő neki, vagy egy megbízottjának fel kell menni a tetőre, hangsúlyozom, ez egy ipari terület, tehát nem olyan könnyű feljutni a tetőre, fel kell menni, és ugye meg kell nyomni néhány gombot a hőszivattyún, hogy újrainduljon. De addig meg nincsen fűtés. Ez volt az egyik fő use case. A másik az, hogy semmilyen vezérlés nem volt bent. Tehát ők úgy csinálták a télnek az első szakaszában, hogy fellenyomkodták a kis megszakítókat, amelyek a segítségével indítottak és állítottak le különböző szivattyúkat az egyes fűtési körökhöz. És akkor itt jött képbe a Yabune Solution és a Yabune Solution által képviselt megoldások. Egy egészen izgalmas megoldást sikerült Péternek kitalálnia, amit utána ugye mi formába öntöttünk. Tulajdonképpen egy teljesen Ethernet alapú, tehát hogy vezetékes LAN alapú kommunikációs megoldást dolgozott ki. Kinkoni termékeket használunk, ezek a gépészeti elosztószekrénybe kerültek elhelyezésre, hozzá egy komplett gyenge áramhálózat, és akkor ezen rendszer segítségével tulajdonképpen egy csomó relét bepakoltunk a gépészeti térbe, amivel egyesével primer szivattyúkat, szekunder szivattyúkat, kétútú szelepeket, és majdan talán a jövőben a keverő szelepeket is fogjuk tudni állítani. De hogy itt ne álljunk meg, bekerültek szintén a Kinkoninak egy olyan eszköze, szám szerint 3, amivel ugye tokozott Dallas hőmérőket tudtunk integrálni, és azt hiszem, hogy szám szerint 32 darab mérési pontnál álltunk meg. Tehát tulajdonképpen egy teljes szekunder oldali vezérlést tudtunk így megvalósítani. Ehhez kapott még egy Modbus vezérlést a hőszivattyú oldalán, primer oldalon, amivel ugye vezérelni, tehát állapotváltozást és természetesen ugye monitorozást is meg tudtunk valósítani. Ezen kívül volt egy komplett Modbus vezérlés a hőszivattyúra szerelt kiegészítő fűtőberendezésnek, fűtőszálberendezésnek, ugye, hogy nehogy elfagyjon a primer oldal, mert ugye itt azért a tető és a szekunder oldal között súlyos méterekről beszélünk, ahol ugye semmilyen hőszigetelési védelem nincs, azon kívül, mert csövön rajta van hőszigetelő anyag, és így alakult ki egy olyan rendszer, ahol teljes mértékben vizualizálni tudtuk a háznak a fűtés és hűtés rendszerét. Egy komplett monitorozó rendszer alakult ki, ahol értesítéseket tudunk küldeni a különböző hibákról. A hőszivattyút képesek vagyunk így újraindítani például, ha hibával lép ki, és hova tovább egy komplett energetikai felületet kapott a megrendelő, amivel pontosan látja, hogy mennyit fogyasztanak az egyes körök, mennyit fogyaszt a hőszivattyú, és hát bizony itt volt egy nagyon komoly felismerés. Nyilván ugye árnyalja a képet, hogy a nullából építettünk valamit, de akkor is ugye a súlyos több száz kilowattos fogyasztásokat, miután beintegráltuk a rendszert, és összeraktuk az automatizációt, leredukáltuk belátható mennyiségű 20-30 kilowattos fogyasztásokra. Tehát, hogy szinte azonnal szemmel látható volt a javulás. Azért is érdekes volt a projekt, mert ugye itt a hőszivattyú, ugye megnézzük, egy kisebb vagonnyi méretű hőszivattyúról beszélünk, tehát hogy ez a tetőn nem a sima kis hőszivattyú, hanem ez a konténer méretű hőszivattyúról van szó. Egyszerre termel ugye hideg és meleg vizet is a rendszer, adódóan a funkciójából, tehát a későbbi funkciójából az épületnek, és emellett ugye a kiszolgáló helyiségek fűtése, melegvízellátása a cél, később ugye lesz egy légtechnika, ami most még nincs beépítve, de arra is elő kell készülni. Igen, tehát légtechnikáról beszélünk, meg például ami nagyon érdekes probléma volt, és igazából nem egy új megoldás, csak hogy egy új megközelítésre volt szükség, hogy ugye mivel ez egy ipari terület, ezért nem tudjuk teleszórni mindenféle szenzorral az egész épületet, mert hogy nincs meg az infrastruktúra hozzá még. Tehát, hogy ezt úgy kell elképzelni a hallgatónak, hogy ez egy épülő ház, vagy egy felújítás alatt álló ház, nincs mindenhol wifi, meg Zigbee, meg Z-Wave. Tehát nekünk a gépészeti térben mért adatok alapján kellett egy vezérlési logikát kialakítani. Ugye az előre menünk a visszatérő hőmérséklet plusz a külső hőmérséklet függvényéből kialakítani egy görbét. Tehát, hogy a kívánt hőmérséklet, amit az adott körre be van állítva, azt hogyan tudjuk ezekből az adatokból előállítani. És ami szerintem itt nagyon fontos, hogy ez a projekt jól bemutatta, hogy ez itt nem egy two-man show, egy three-man show volt, hanem a fejlesztőink és a villanyszerelőink mind bedobták magukat azért, hogy
hogy ez az egész összeálljon, és ha bár itt nem volt egy olyan hatalmas presszúra, de ugye mi budapesti székhelyűek vagyunk, szóval Miskolc azért erős, hogy a vonzáskörzetünk, de próbáltuk ugye minél tömörebb időráfordítással ezt megoldani, és tökéletesen megoldani, és ebbe hatalmas partner volt mindenki, aki velünk együtt dolgozik ezeken a projekteken, és le a kalappal. Én személy szerint nem voltam ott a helyszínen, de Tamás például ott volt a helyszínen, és láttam a képeket a helyszínről, szóval ezt tényleg erre szokták mondani, hogy ez férfi munka volt, és utána hallottam a visszajelzéseket is az ügyféltől, és rendkívül elégedett, és főleg ugye nyilván a spórolás faktor, hogy ilyen hamar bekövetkezett, ez neki egy nagyon fontos pozitívum volt mindenképpen. Igen, tehát hogy azért itt csak egy kicsit képet kapjanak a hallgatók, hogy ez úgy kell képzelni, hogy tényleg az ipari terület nem olyan, mint egy társasház vagy egy lakás, hogy ott mozognak az emberek, ott az van, hogy kevés ember van, és azt kell mondani, hogy egy gépészeti helységben voltunk kb. 48 órát, nyilván ez bruttó, tehát ez valamennyit pihentünk is, 2 villanyszerelő, egy fejlesztő és egy jó magam, és ugye közben ugye rengeteg háttérsegítség ugye a projekt oldalról, Gyula oldaláról ugye például a Modbus csinálta, és ugye ezt mind távolról. Tehát ez is egy érdekes új megközelítés volt, hogy nem mindenki vonul ki és helyszínen, hanem azt mondjuk, hogy akinek kint kell lennie, az kint van, on-site, és van olyan, aki viszont távolról, de folyamatosan óráról órára hegeszti a rendszert, és ezáltal tudjuk kipróbálni és letesztelni, hogy valóban amit csinál, az jól is működik. Mert hát ez is egy olyan dolog, hogy nem mindenki tud azonnal egy York hőszivattyút Modbuson integrálni. Tehát ez nem az, hogy letöltjük a netről a York Modbus Integration GitHub projektet. És ami még szerintem itt nagyon fontos, hogy ebből látszik, hogy növekszünk, és a projektjeink mérete is nő, hogy sok esetben kénytelenek vagyunk, és ez pozitív, olyan szakavatott emberekhez fordulni, mint a Péter, hogy besegítsen nekünk a tervezésbe, és ez azért van, mert szeretnénk a rendszereket tényleg olyan professzionális módon összerakni, gépészeti szempontból is, amennyire lehet. Ugye nyilvánvalóan a mi hátterünk elsősorban IT és a kütyük világa, de nyilvánvalóan egy ilyen ipari rendszernél, ahol fontos elvárás, hogy optimálisan működjön, meg ahogy mondtátok, ez nem egy kis 1-2 milliós hőszivattyúról van szó, tehát hogy itt a vezérlésben nagyon nem szabad hibáznunk. Észnél kell lenni. És tényleg, mivel Modbus szinten beavatkozunk, tehát hogy az eszköz lelki világába avatkozunk be, ezért oda kell figyelni, hogy mit állítunk el, és ehhez kell. Tehát ahogy én ugye szoftverfejlesztésből jövök, szoftverfejlesztési háttérrel, ha valaki jó minőségű szoftvert akar gyártani, akkor az első lépés a tervezés fázisa, és nyilván nem lehet túl alapos a tervezés, mert akkor eltart évekig, és sose lesz belőle termék, de egy ilyen jól megfogható fizikailag előálló rendszernél ez elengedhetetlen, hogy alapos felkészüléssel menjünk oda, és így tudtuk ezt megcsinálni, hogy 48 óra bruttó idővel kint már tényleg csak a tervrajzoknak megfelelően rakjuk össze a rendszert, és ez a nagy előnye, és nekem ez a varázsa, ami még ennyi év után is megvan ennek az egész okosításnak, épületautomatizálásnak az új technológiák bevételével, tehát IP alapú IT-tól nyúlt ötletekkel, hogy mind a hoteleknél, mind az ilyen ipari rendszereknél, amikor az ügyfél hív, hogy figy srácok, látok valamit, nézzetek rá, akkor én lehet, hogy a Balatonparton ülök, lehet, hogy Tenerifén épp a szörfözésből jövök haza, előkapom a laptopomat, és a világ bármely pontjáról tudok segíteni az ügyfeleinknek, és az esetek 95%-ában meg is tudjuk oldani távolról a problémákat. És ez szerintem olyan dolog, amikor sokszor ekézik az emberek az okosítást, hogy mi szükség van rá, csak túl komplikáljuk a rendszert, eddig is működött, persze, csak eddig ki kellett küldeni a Tóth Jóskát, hogy kapcsolja le a kis megszakítót, és kapcsolja vissza, most meg annyi, hogy szólnak a Gyulának vagy a Tamásnak, hogy figyeljetek, kéne valamit csinálni, és a Gyula Tamás meg szól a srácoknak, hogy... Ezt akartam mondani, hogy mi megszólunk az általunk megbízott. Igen, hogy egy sörért, meg nyilvánvalóan fizetésért. Kérlek, nézzetek rá a rendszerre, kapcsoljátok le fel. Egy nagyon jó példa, hogy a hotelekben is kint vagyunk okosításokkal, ahol vezéreljük például a dugaljakat. És a hotelekben vannak ugye tévérendszerek, és ezek is általában ugye központilag vezérelt megoldások, ezeket nem mi vezéreljük, tehát az összes kapcsolatunk a tévékkel annyi, hogy áramot tudunk nekik adni, meg elvenni, de ott is előfordul, hogy lefagy egy ilyen tévé. Tehát ez már nem csak az a szimpla színes tévé, ugye, és előfordul, hogy lefagy, és olyankor a tévések
nem a hotelhez mennek, vagy a műszakhoz, hogy probléma van, hanem van, hogy már nekünk direkt beírnak, hogy fit srácok, kéne egy power cycle a tévére, és mi ezt ugye egy 5 másodperc alatt meg tudjuk csinálni. Mondjuk ennek megvan az a hátrányos oldala is, tehát hogy ez egy nagyon pozitív gondolatsor. Ellenben akkor is felhívnak, amikor hangos a radiátor, mert hogy éppen áramlik benne a víz, vagy felhív azért, mert visszatérve az előző projektre, hogy hát dobott egy hibát a fűtőszálas vezérlő, és hát nem érti a hibát. Mondom, értem, hogy nem érted, viszont én sem tudom, hogy ez mit jelent, annak kell szólni, aki beszerelte. Tehát, hogy a nagy hatalomnak ugye megvan a nagy ára is, vagy a nagy felelőssége. Ugye Great power comes great responsibilities. Abszolút. Igen. Erre visszatérve, ugye ennél a projektnél, itt az ipari környezetben a riasztások és a hibakódok analizálása külön hangsúlyt kapott. És akkor, amikor ezt a Tomi vázolta nekem, hogy ez itt egy ilyen külön ügyfélkérés, hogy ezekre extra hangsúlyt fektessünk a felületen, meg értesítés, küldés, stb. Mondom, mi bonyolultság lehet. És akkor elküldte nekem a 112 oldalas dokumentációt, akkor egy kicsit így 112 oldal, hát ez nem olyan bonyolult, egy Modbus eszközről beszélünk. És a 112-ben 85 az alarmok, tehát a riasztások. És akkor így mondom, Tomi, ebből mind kell? És mondja, igen. És utána ezeket az alarmkódokat, ugye mindhez volt egy részletes leírás, ami leírja, hogy mikor mit kell csinálni. Mondom, ebből mindent kell. Mondom, hogy ne, csak legalább annyi, hogy érthető legyen, hogy mi a hiba. És akkor végig kellett olvasni mind a 256 alarmot, megnézni, hogy logikailag mi ott a hiba, és abból egy egysoros összegzést írni, hogy amikor majd kiírja a rendszer, hogy ez az alarm jön, akkor ne csak annyit írjon ki, hogy number 256, hanem odaírja, hogy mondjuk a szeleppel van valami probléma az 5-ös körön például. Mondjuk hozzáteszem, hogy így bővül a portfóliónk, kedves hallgatók, ilyentől kezdve már Weishaupt, Samsung, York és Daikin hőszivattyú és VRF rendszereket is egészen nyugodtan tudunk integrálni Modbuson, minden probléma nélkül. Így van, most van egy futó projektünk, ahol ugye Samsung VRF rendszert integrálunk, amihez már alapból be vannak szerelve a Samsung Touch kontrollok, amiken keresztül ezeket lehet vezérelni, de ugye ez úgy működik, hogy mondjuk nyilván egy hotelről van szó, és a hotel recepció mellett van 4 darab ilyen kis touchscreen, és onnan lehet vezérelgetni az eszközöket, de ugye ezt is szeretnénk automatizálni, be kell integrálni a rendszerbe, mi jobb ennél, mint egy jó öreg Modbus, évek óta, vagy évtizedek óta itt van már köztünk, de még mindig stabilan segít, amikor integrációról van szó. És bizony itt is vannak kihívások, tehát itt beszélgetünk a klímásokkal, akik kitelepítették az eszközt, de ők ugye ismerik a rendszert oda-vissza, hogy lett bekötve, de hogy a rendszernek a lelki világa, vezérlése hogy működik, ők egy szintig tudják, de a szint után kénytelenek vagyunk a márka szervizzel felvenni a kapcsolatot, és hogy lekopogjam eddig a tapasztalatok mind a Samsung magyarországi képviseletével, mind a Daikin magyarországi, és a Weishaupt magyarországi képviseletével, és a Yorkkal is, nagyon pozitív. Tehát ezek a gyártók, vendorok, nem is tudom, hogy majd beszállítók, ők mind rendkívül pozitívan álltak minden megkeresésünkre, pedig ugye mi nem vagyunk közvetlen ügyfeleik vagy vásárlóik, de általában még nem is találkozunk személyesen velük, hanem egy telefon, ahol elmondjuk, hogy amúgy kik vagyunk mi, mit csinálunk, mit akarunk, és tényleg eddig lekopogjuk, hogy annyira szuperkedves mindenki, tehát hogy segíteni akarnak, látszik bennük, érződik a hangvételükön, hogy igenis segítő szándékkal azt akarják, hogy ez működjön. Ez nagyon pozitív élmény, ez nagyon jó leső. Azért is érdekes, mert például a Samsungos rendszernél ott már van kint egy Samsung baknetes rendszer a vezérlésre, ami ugyan nincs használva, és nem azzal ráztak le minket, hogy mit szenvedtek a Modbusszal ott a baknet, kössétek rá magatokat, hogy ja, Modbus jó, ahhoz is van interfész, illesztő, meg lehet venni, és utána segítenek, tehát elmondják, hogy mik lehetnek a hátulütők. Nem azt mondom, hogy ők is tudnak mindent, mert azért megkapjuk sokszor, hogy ilyenről amúgy ők még nem hallottak, hogy ezt valaki meg akarja csinálni, és általában ilyenekbe futunk bele, általában ilyenekbe futunk bele, és akkor utána, amikor megcsináljuk, amúgy meg teljesen érdeklődően keresnek minket, hogy na, hogy működik, minden okés, és mondjuk. Igen, a Yorkosokkal beszéltem, amiután megvolt ez a projekt is lement, a Yorkosokkal még volt egy ilyen post-projekt megbeszélésünk, és kérdezték, hogy mi volt a tapasztalat, hogyan működött. Tehát, hogy ez is egy olyan dolog, hogy mit látunk, jól működik a rendszer, ott megbeszéltük, hogy mik a limitációk, tehát, hogy a nyitottság, ez nagyon-nagyon pozitív, azt kell, hogy mondjam. A másik, ami ezzel a projekttel kapcsolatos, még egy gondolat volt bennem, hogy
Sose fejtem, hogy végeztünk a telepítéssel, hazaérünk, eltelik egy nap, hív az ügyfél, ajjajjaj, leállt a hőszivattyú, most mit csináljam? És ugye mi nem adtuk át a rendszert, mert az ügyfél, a megrendelő nem volt ott a helyszínen, és mondtuk, hogy akkor majd ezt egy online átadás keretében elmagyarázzuk. És ő még ezt nem tudta, hogy mit kell csinálni, és mondtam, hogy semmi probléma, ránéztem a rendszerre, láttam, hogy mi a probléma, leállt a szivattyú, oké, újraindítottam a szivattyút, mármint a primer szivattyút, kinulláztam a hőszivattyút, újraindítottam, beállítottam, hogy fűtsön, és ment minden. És akkor 5 perccel később visszahívom az ügyfelt, hogy kész van, és nem értette, hogy. Tehát, hogy lehet ez kész? Tehát, hogy ez nem így szokott működni. Éreztem rajta, hogy a gyermeki öröm így felsillen benne, és ezek azok, amik engem speciál például motiválnak. Amikor ezt látom, hogy egy embernek meg tudjuk változtatni a percepcióját arról, hogy igenis vannak még jó dolgok, tehát hogy vannak itt még működő dolgok. Azért ez nem egyszerű, főleg, hogyha a spórolás oldalát mondtad, és tényleg itt olyan magasságról beszélünk, amikor napi 20-50 ezer forintos költségek vannak. Napi. Tehát, hogy napi költségek vannak. Tehát ilyen esetben, ha mellé rakjuk azt, hogy mibe kerül a vezérlésnek a kiépítés, vagy a távfelügyelet, vagy az utánkövetés, akkor igazából elvész emellett a költségek mellett. Meg ugye gyakorta nem szoktuk kihangsúlyozni, bár egy alapvető ismérve ezeknek a rendszereknek, meg a mi rendszerünknek is ugye, hogy egységesít. Tehát, hogy azért a piacon nem biztos, hogy, most ezt nem tudom, tehát, hogy majd megcáfol valaki, hogyha nem így van, de hogy nem biztos, hogy van olyan, hogy a Deverik, ugye az volt a márkája a fűtőszálasnak, meg a York, meg a nem tudom milyen márkát egy rendszer alá be tudod vonni. Mert hogy, tehát ez nem evidencia. Nem evidencia, tehát hogy ezért ugye sokkal inkább egy ilyen projekt megközelítést képviselünk, és pont ebből fakad az, hogy alapvetően kisebb a bekerülési költség is, mivel egy keretrendszerben van illesztve az egész. És nem az, hogy különböző keretrendszereket kell megvenni, hogy az valahogy működjön egymással. Meg szerintem nekünk ez a hitvallásunk a cégnévből is, tehát Yabune Solution Kft. Tehát, hogy mi alapból úgy álltunk az egészhez, a megoldás. Hogy mi a megoldást szeretnénk szállítani, és a mi szempontunkból a hardware az másodlagos. Nyilván van szubjektív véleményünk, nyilván vannak gyártók, akikkel szívesebben dolgozunk, de alapvetően a legfontosabb nálunk az ügyfélnek a kérése és a megoldás szállítása. És akkor nyilvánvalóan, ha olyan a kérés, akkor próbáljuk finomítani és puhítani az ügyfelet, hogy azért gondolkodjunk rajta, hogy biztos ez a legjobb megoldás, de a végeredményben megismerjük a problémát, a probléma teret, és utána szeretnénk szállítani egy megoldást erre, és ezt a megoldást egy olyan szinten szeretnénk szállítani, és ezért ajánlunk szolgáltatást is emellé, mert tudjuk, hogy megoldani mindent meg lehet. Tehát egy csomót el lehet vágni, de utána lesz egy szakadt kötelünk, egy csomót ki is lehet bogozni, vagy egy csomót el lehet vágni, és utána egy kötéllel összekötni újra, úgyhogy utána könnyen oldható legyen. Tehát, hogy tudjuk, hogy megoldás és megoldás között van különbség. Mi olyan megoldást szeretnénk adni, ami fenntartható, hosszú távon üzemeltethető, és nyilván úgy üzemeltethető, hogy tudjuk garantálni annak a minőségét. És egy ipari környezetben ez még fontosabb, tehát ez rendkívül fontos végfelhasználóknál is, de még hogyha mondjuk bármi meghibásodik, és mondjuk égve marad a pincébe a világítás, mondjuk 2 napig, az nem fog földhöz vágni senkit. De hogyha mondjuk egy termoelektromos ventilátor 2 napra bekapcsol, vagy hosszú hétvégén, amikor senki nincs kin, és utána a számlát nézi az üzemeltető vagy a tulajdonos, akkor bizony elővehetnek minket. Tehát, hogy ott rendkívül fontos, hogy megbízhatóan tudjunk működni. És akkor egy kicsit, hogy ne csak a pozitív dolgokat mondjuk, mert azért szerintem van tanulsága is ennek a telepítésnek, vagy ennek az esetnek. Ugye mondtam, hogy Kinkonit használtunk, és egészen addig a pontig, amíg, és persze... Aki nem ismerné a Kinkonit, ezek általában ilyen 16, 32 és 8 relébordok, és ESP Home-mal kompatibilis, ha flasheljük őket, ha minden igaz. Így van. Jogos. Igen, a kontextus az mindenképpen fontos. És igen, itt az ESP32 a kulcs szó, ugyanis volt egy olyan problémánk, most már szerencsére csak múlt idő, hogy ugye van egy HMV tartályunk. A HMV tartályhoz tartozik egy fűtőcekház, ugye ez viszonylag egy bevált szokás ugye a gépészeti oldalon. Ugye ennek a fűtőcekháznak alapvetően az a lényege, hogy felmelegítse vagy utánmelegítse a vizet, hogyha nem tudja a hőszivattyút tartani a tempót. Viszont emellett Legionella baktérium semlegesítésre vagy fertőtlenítésére is jó. Köszönöm szépen, fertőtlenítésére is alkalmas lehet, hiszen felmelegítjük ugye 60-65 fokra a vizet, és akkor innentől ez a baktérium az már biztos, hogy nem éri túl. 63 fok fölött. Igen, és a lényeg az, hogy
Ugye ezt a fűtőcekház, ez egy 3-fázisú fűtőcekház, vagy fűtőberendezés. Tudsz esetleg teljesítményt, hogy ez... Sok. 8 kilowatt, nem? Jó emlékszem, ilyesmi környéke volt. Combos. Tehát te a vizet hamar felforralja. Igen. Combos a cucc, és ugye 3 fázis, tehát van hozzá ugye egy 3-fázisú kontaktorunk, vagy mágnes kapcsolunk, majd biztos itt meg fogja mondani valaki, hogy a mágnes kapcsoló és a kontaktor között mi a különbség, és a lényeg az, hogy mi ezt húzzuk a másik oldalon a saját relénkkel. Tök jó, behúzzuk a kontaktort, elindul a fűtőcekház, minden rendben van, ugye kis tekercs, nagy tekercs, szuper. Leállítjuk a kontaktort, és ezen a ponton, és itt majd szeretnénk megoldásokat kapni a hallgatóktól, mert még a mai napig nem 100%-osan tiszta itt a fizikai jelenség. Ezen a ponton, ugye amikor leállítjuk a mágnes kapcsolót, az ESP32-ben lévő relék közül, nem mindig, de valamelyik, vagy az összes, de úgy unblock az egész ESP32-es lap megáll létezni. És csak egyetlen újraindítással, tehát egy áram le, áram fel oldódik meg ez a Gordiuszi csomó. Az volt a megoldás, hogy egy snubbert kellett berakni, ami így az értelmezésem alapján ugye kisimítja azt a tüskét, amit... Talán alul vagy felül átteresztő szűrő, melyik a... Igen. Valamelyik, igen. Csak hogy a snubber, ha valakinek nem lenne. Igen, és ezzel ugye megoldódott a probléma. Csak azért mondom, ez például egy olyan tipikus technikai probléma, amire teljesen őszintén nem számítottunk. Hiába terveztünk, hiába raktunk bele napokat, átbeszéltük a villanyszerelőkkel, mindenkivel, senki nem számolt ezzel a szituációval. Viszont ilyen van. Csak azért, hogy mindenki hallja, hogy azért, tehát, hogy ez sosem úgy működik, hogy oda megyünk, és minden patika és azonnal pöccre indul, hanem bizony van ilyen probléma is. A másik, hogy ott jöttünk rá, hogy bizony 10 méter fölött a Dallas hőmérők már nem funkcionálnak olyan de nagyon jól, jelveszteség van, vagy rosszabb esetben meg se jelenik a hőmérsékleti érték. Tehát ott például át kellett alakítanunk a koncepciót, mert ugye az utolsó hőmérők a gépészeti helységnek már annyira a végén voltak, hogy onnan már a jel nem érkezett meg, vagy nem stabilan. És hát igen, ezek azok a dolgok, amik ugye az ember hiába tanulja, olvassa, azért legtöbbször a helyszínen tapasztalódik meg. És ehhez kell a jó csapat, aki ezt lereagálja. Mert egy jó csapattal ezt meg lehet oldani. Így van. Mert sokszor kell rögtönözni az adott helyszínen, és a helyszínek azért nem mindig irodakörnyezetek, hotelekkel, forgószékkel. Hideg volt és sötét. Hideg, nedves, sötét, igen. Hát nedves remélem nem, mert a gépészet... Hát folyott a víz ott, ne? De az a lényeg, hogy nagyon sokszor kell rögtönözni, és én ugye elég sokat foglalkozok AI-jal kapcsolatos megoldásokkal, és az ilyen projekteknél azért mindig eszembe jut, hogy azért még messze vagyunk attól, hogy az AI minden munkánkat elvegye. Tehát, hogy azért van nagyon sok olyan munka, ami tök jó, hogy egy gép előtt ülve az Excel táblánkat az AI megírja, stb., meg megszervezi a meetingjeinket, de az, hogy kimegy, bekötögeti, letesztelgeti, leméregeti, feltanítgatja, felkonfigurálja, ha nem működik, akkor megkeresi, hogy mi okozhatja a problémát, ez azért ettől távol állunk. Ez azért kell egyfajta komplex, most ez nem önfényezés, de ez kell egyfajta komplexebb. Tomi okosabb, mint egy AI. Ezt azért szerencsére. Nem, igazából nem, mert ő írja a leveleimet, úgyhogy nem, tehát hogy viccet félretéve, tehát kell egyfajta komplex megoldó képesség egy ilyen esetben. Pláne amikor ugye az emberben urá lesz a pánik, hogy hát kész kéne lenni, idő van, teljesíteni kellene, és nem működik, és nagyon nem működik, és akkor a 3., 4., 5. próbálkozás sem megy, és akkor kell a nagy levegő is újra próbálkozni. Amit meg akartam tőletek kérdezni, mert az üzemeltetésre megint visszatérve, csináltatok egy nagyon jó, hát HMI feelingű vezérlőpultot, vagy nem is tudom, minek hívjam, ami teljesen jó. Tehát, hogyha kiraktátok volna egy HMI-re, akkor mindenki azt mondta volna, hogy ez egy PLC fut a háttérben. Kicsit old school lett, de szerintem király. Tehát, hogy tipik ilyen PLC feelingje van, de ez az ilyen 98-ból. Igen. Igazából nem volt szándékos, de igazából tehát hozzá tartozik. Tehát, hogy ez az életérzés megvan hozzá. Abszolút, tehát jó átlátható, szakemberek rögtön otthon érzik magunkat tőle, mert ilyet már láttak, úgyhogy abszolút jó adja. Az üzemeltetés esetében milyen szolgáltatásban gondolkodtatok itt, ilyen analitika, meg hasonlók? Alapvetően a szolgáltatás 2 nagy részre szedtük. Ugye van egy alapvető üzemeltetés karbantartás. Valamilyen problémája van az ügyfélnek, ránézünk a felületre, megpróbáljuk megérteni a problémát, eszközöljük a javítást. Ezen felül van a szolgáltatás, amit a Gyula már előbb említett, hogy van egy egész komplex riasztási rendszer, ami
nem csak a modbuszokon mért kiolvasott adatokat, hanem azok és azokon túl agregált értesítéseket is küldenek. Mondok egy példát, mondjuk a szünetmentest, ami az egész vezérlést táplálja, azt is integráltuk. Tehát látjuk előre, hogy mikor van áramszünet, mikor nincs áramszünet. Nézzük ugye a különböző hőmérsékleti értékeket, azok alapján is küldünk. Mondok egy példát, hogy mondjuk a kétútú szelep, ami kiválasztja, hogy most meleg vagy hideg vizet szeretnénk a különböző fűtési körökben megkeringetni. Ugye ez a kétútú szelep, ez bármikor elromolhat. Na most ugye, ha rakunk az egyik meg a másik végére egy-egy hőmérőt, akkor meg tudjuk állapítani azt, hogy valóban a kétútú szelep az dolgozott, és nem az van, hogy továbbra is a meleg vizet küldjük fűtési időszakban, vagy pont fordítva. Ezek, amikor egy kicsit már komplexebb, nem csak ilyen igen-nem állapotokról beszélünk. A harmadik réteg, és ez is szerencsére megvalósításra került, mert kérte a megrendelő, aminek nagyon örülök szintén, hogy kapott egy analitikai felületet. Ez azt jelenti, hogy látja azt, hogy a különböző köröknek a szivattyúi milyen gyakran kapcsolnak be, mennyi ideig mennek. Látszik az, hogy milyen fogyasztással rendelkezett a 3 fázison a hőszivattyú. Látszik az, hogy milyen fogyasztással rendelkezett a fűtőszál berendezés. Szintén egy időalapú megközelítéssel kiegészítve. Van egy külön dashboard arra, hogy látszódjon, hogy mely alarmok, mely hibák aktívak ezeknél az eszközöknél. Ez egy redundáns felület. Ugye itt úgy kell kezdeni, két felület van a Home Assistantos, meg van egy grafonás felület. Ez például egy redundáns, mert hogy azt mondtuk, hogy válasszak én neki, melyik a jobb. Amit én szeretnék így majd a jövőben vele, vagy ezen a projekten egy kicsit továbbvinni, hogy egyrészt nyilván az irodai területet helységenkénti szabályozás, vagy azt legalább megközelítő, mert ugye, ahogy előbb is említettem, ez most egyelőre egy ilyen viszonylag egyszerűbb logikát követ. Nyilván ehhez kell egy infrastruktúra, vagy wifi, vagy valamilyen LAN megoldás, tehát valamilyen megközelítésre szükségünk lesz, és hova tovább maga a curling pályáknak a vezérlését, viszont maga az ügyfél szeretné, ami megint egy izgalmas dolog, mert hát nem tudom, én még nem okosítottam curling pályát. Illetve a curling pályához tartozó hőszivattyút még nem nagyon volt hozzá dolgunk, mert ugye ez megint egy külön gépészeti berendezés, annak van egy fogyasztása, azt lehet így vezérelni, úgy vezérelni, szóval van még benne potenciál, és szerintem ez, ami nagyon fontos üzenet, akár a hallgatóknak, akár bárki mással beszélgetünk, hogy egy ilyen ipari megközelítés esetén is ugyanúgy a modularitás az ott van. Tehát, hogy egyszer megcsinálunk egy dolgot, de utána az a keretrendszer felhasználható más területeken is. Egy példa, és utána hagyok mást is megszólalni. Van egy egészen különleges hoteles, ilyen apartmanházas projektünk, és ott van az, hogy először kezdtük a fűtéssel. Komputermeket integráltunk, ugye a Quantrax cég segítségével jutottunk hozzá ez a rendkívül izgalmas projekthez, kezdtük a komputer integrációkkal. Aztán rá fél éve, jó, akkor legyenek a medence hőszivattyúk is beintegrálva. Jó, akkor csináljuk már meg mi volt még ott? Kicsit segíts nekem, Gyula. Nagyon sok minden. Nagyon sok minden. Jó, szóval a lényeg az, most annyira akartam mondani, hogy elfejtettem. Napelem. Tényleg napelemet integráltunk. Szóval hogy az a nagyon fontos, hogy ugye itt most már egy 3 éves távlatról beszélünk, vagy egy 3 éves kapcsolatról beszélünk, és nem az volt, hogy az elején azonnal minden tak, hanem szépen lassan felépítettük. Nyilván ugye ezzel mi kiegészítve a saját szolgáltatásunkat is, és ez egy jó win-win szituáció. Itt az a fontos, hogy nyilván ez megint csak kicsit a hátterünknek köszönhető. Tehát ugye mi multinacionális közegekből érkeztünk, és az a lényeg, hogy platformba gondolkodunk, mert ezt láttuk, de ez logikusnak is tűnik számunkra. Tehát az a lényeg, hogy adunk egy erős alapot, és erre az alapra tudunk építkezni az ügyféligényeknek megfelelően. Nyilvánvalóan minden ügyfélnél mások az igények, de az a platform, amivel ugye megyünk, nyilván ezek nyílt forráskódú megoldások általában, amit a saját szánk ízére konfigurálunk, és itt az érdekes, hogy ugye ez nem titok, hogy mi Home Assistant alapon működünk, és általában nyílt forráskódú megoldásokat használunk, mint például az ESP Home is, de az itt az izgalmas, hogy szerintem mi be tudjuk bizonyítani, hogy megfelelő tervezéssel, megfelelő körültekintéssel ezek a rendszerek megállják a helyüket akár ipari felhasználásba, akár nagy kiskálázott megoldásoknál, és nem egyszer ütközünk abba bele, nem negatívan megint csak, hanem inkább csak ilyen meglepően embereknél, hogy ti ezt open source-szal csináljátok. Home Assistant hotelekbe. És valóban, tehát ez megvalósítható, nyilvánvalóan kell mögé tudás, meg kell mögé tapasztalat, meg kell mögé tervezés, a legfontosabb esetben. Lennének dolgok, amiket nyilván mi is változtatnánk kicsit, hogy könnyebb legyen számunkra az élet, jobban tudjuk
konfigurálni a nagyobb rendszereket, ezeken dolgozunk, próbálunk eljutni a közösségekhez, és jelezni feléjük, ugye a Home Assistantnál is szoktunk bedobni ötleteket, ami ugye maga a fő nyomvonal a Home Assistantnak nem ez az ipari felhasználás, ezért kicsit nehezebb átverni ezeket a fejlesztéseket, így egy kicsit így köré építjük magunkat, próbáljuk nem nagyon megváltoztatni az alapokat, hiszen azzal csak a nyakunkba vennénk egy még nagyobb felelősséget, de úgy gondolom, hogy ez a platform szemlélet, ez, amit a Tomi is elmondott projekt, meg akár ez a curling pálya tovább fejlesztése, vagy a hotelek bővítése, ez nagyon jól működik, és ezt próbáljuk az ügyfeleinknek is elmagyarázni, hogy most megnézzük a fogyasztást, monitorozzuk a gépészeti eszközöket, de ezzel nem áll meg a sztori. Tehát innen tudunk tovább menni, energiatermelés, monitorozás, predikciós algoritmusok, ha erre van szükség, és szerintem az egyedüli hiányosságunk, amiben én szeretnék fejlődni, az az, hogy ez a sok adat, amit gyűjtünk ezekről az ügyfelektől, amiket oda is adunk nekik az analitikai felületen egyelőre egy deskriptív analitikával, tehát megjelenítjük tulajdonképpen. Ezt jó lenne továbbvinni egy diagnosztikus analitika irányba, ahol már mélyebbre ásunk, és nyilván itt jön a képbe a következő lépés egy prediktív, amikor meg tudjuk mondani, hogy ha ez van, akkor ez fog történni a historikus adatok alapján, és valahol a jövőbe, ha eljutunk oda, akkor preskriptív, ahol a rendszer meg fogja mondani, hogy most mit kell tenni, hogy elkerüljük ezt az esetőséget. Tehát beáll egy változás az időjárásba, beáll egy változás egy eszköz működésébe, akkor a rendszer egyből mondja, hogy észlelem, hogy csökkent a teljesítmény ennek a szivattyúnak, javaslom, hogy kapcsoljuk be ezt a szivattyút. És továbbra is a felhasználó dönt, nyilvánvalóan nem. Én se hiszek abba, hogy át kell adni a teljes vezérlést az AI-ba, lehet hosszú távon majd ez lesz a jövő, de mindenképp kell fejlődni ezen a területen is, és ami nagyon érdekes, hogy a tapasztalat az, hogy már az, hogy van egy kontroll a rendszer felett, és nem egy átláthatatlan valami, már az ad akkora magabiztosságot a megrendelőknek általában, hogy igazából nincs is szükség AI-ra. Hiszen ezekhez a rendszerekhez nem kell nagyon hozzányúlni. Ezek a rendszerek alapból is elduruzsoltak magukba, de most már van rajtuk egy kontroll, és gyorsabban ki lehet szűrni, hogyha a rendszer elkezd hibás működés irányába tendálni. Ugye egy absztrakciós réteg, amivel ugye láthatod az összefüggéseket. Tehát, hogy csak egy példát mondjak, hogy mondjuk nagyon hideg van az összes szobában. Miért van hideg az összes szobában? Hát ez ugye sok minden miatt lehet, de hogyha mondjuk például van egy integráció a hőszivattyú rendszerre, most ez egy hoteles példa lesz, van egy integráció a hőszivattyúra, van egy integráció a fenkoly vezérlésekre, akkor már egy holisztikusabb képet kapok, mert például látom, hogy a hőszivattyú dolgozik, mint az őrült, de mégis hideg van a szobában, akkor az azt jelenti, hogy a primer oldal dolgozik, de a szekunder oldalnál valami el van zárva, vagy nem. Tehát, hogy ebből mondjuk 5 perc alatt ki lehet deríteni, hogy mondjuk a szekunder oldali szivattyúval, ami ugye tolja el a hideg vagy meleg vizet, nem működik. És nem az van, hogy rohangál fel alá az üzemeltetés, vagy a karbantartó, hogy most akkor hőszivattyú, vagy fenkoly, vagy hova nyúljak hirtelenjében. Tehát, hogy sokkal hatékonyabbá válik. És ez az iparnál is természetesen így van, hiszen egy ipari területen így is úgy is van valamilyen fajta féle üzemeltetés. Ez ugyanott látszik. Tehát itt azért vannak párhuzamok az egyes szakágak között, vagy a szakterületek között. Ha már elképzeltetek, bár részben érintettük, mi a jövőképetek ezzel kapcsolatban? Hova szeretnétek eljutni a Jabun Industry-val? Hát, hogy hova szeretnénk eljutni a Jabun Industry-val, nyilvánvalóan szeretnénk erősíteni ezt a vonalat, nyilvánvalóan szeretnénk csarnokokba, irodákba eljutni, ahol ténylegesen hozzá tudunk adni az ott dolgozók életéhez, munkájához. Hogy egy ilyen konkrét cél speciál nincs, most nyilván, hogyha felkérnének a Puskás Aréna automatizálásához. Pont ezt akartam is mondani, mondom, szerintem ez lehetne egy cél, nem mondanék nemet. Nyilván minél nagyobb kihívás egy projekt, annál izgalmasabb számunkra, és szeretjük a kihívásokat, ez szerintem az elmondott történeteinkből is kiderült. Én úgy fogalmazom meg, hogy szeretnek minket megtalálni a kihívások, tehát, hogy... Igen, ezt így is lehet. Néha nem rossz, ha jön egy egyszerűbb munka, ezt is támogatom, de sok a kihívásokkal teli munka. Ami személy szerint számomra fontos, hogyha az a munka, amit csinálunk, annak van valami mögöttes célja is, vagy magasabb célja is, tehát gondolok itt például iskolaokosítás, óvodaokosítás, ilyeneket amúgy mi csináltunk. Koncepcionálisan dolgoztunk rá, tehát ez is egy érdekes dolog. Számomra az iskola is ugye ebbe a kategóriába tartozik, holott egyértelmű, hogy ez nem egy ipari terület.
de mégis ugye az iskola, az egy iskola, egy óvoda, az megint ugyanaz, hogy ott a gépészet, az alapvető vezérlési technika az, ami, tehát nem attól lesz jó az osztálynak, hogy az osztályteremben van egy hőmérő, amivel tudja, hogy meg milyen hőmérséklet van benne, hanem attól lesz jobb, hogy egy egységesebb fűtési rendszer, egy egységesebb fűtési érzet alakul ki, mondjuk a híjazatot úgy vezéreljük, ahogy mondjuk egy óvodában, amikor éppen alvási idő van, tehát hogy ezek adnak hozzá. És ami nagyon fontos, hogy ha vannak ilyen vállalkozókedvű iskolák és óvodák, akik úgy érzik, hogy szeretnének hozzájárulni egy energiahatékonyabb hűtés-fűtéshez, ehhez a mai viszontagságos környezetben, ahol az energiaárak napról napra változnak, mint a kriptovaluták, akkor mindenképpen jelezzék nekünk, mert hogyha olyan a projekt és olyan a kihívás, akkor mi ezt nagyon szívesen szeretnénk támogatni is, tehát ez nyilván megegyezés kérdése, meg projektméret függő, de mi nagyon nyitottak vagyunk arra, hogy segítsünk iskoláknak, óvodáknak, sőt, én személy szerint az oktatás részét is nagyon magasztos célnak látom, mert szerintem a jövő az a fiatalság edukálásában van, főleg ezekben az AI harapta időkben, amikor egyre fontosabb az, hogy jussunk előre emberek, sok embernek van egyfajta alkotói válsága, hogy van-e értelme még bármit tanulni, stb. De én azt vallom, és akiket követek, azok is azt vallják, hogy az egyedüli kiút ebbe a tanulás és a tanulás, és itt most nem csak a memoriterekre gondolok, a természettudományos tárgyak nyilvánvalóan nálam elsődleges szerepet töltenek be, és ha ezt hallgatja bárki gimnáziumból, esetleg általános iskolából, akkor a matek fizikát mindenképp, a Carnot-Hő folyamatokat ne engedjétek el, ez rendkívül fontos lesz később az életetekbe, és az iskola vezetőségnek pedig üzennék, hogyha bennünk megvan ez a progresszív gondolkodás, akkor nyugodtan keressenek fel minket, és biztos, hogy ki tudunk találni valami megoldást, amivel tudunk a következő fűtési szezonra nekik segíteni. Nagyszerű. Ez nagyon szép volt. Ez tényleg abszolút, úgyhogy meg fogjátok találni a show notes-ban a Gyuláik elérhetőségeit, és lehet Gyulát zaklatni ezzel közvetlenül is. Tetszik, hogy kiemelted, hogy a Gyulát. Ez egy... Én majd úgy is küldöm tovább a Tamásnak. Kiszerveztem neki a feladatot, úgy gondoltam, hogyha ilyen önkéntesen bevállalta. Amúgy egyet tudok vele érteni. Megosztom Gyulával ezt a lehetőséget. Nyugodtan a Jabune Home-ot lehet ilyen megnyugodtam, jó? Lehet keresni, meg fogjátok találni a show notes-ban az elérhetőségüket, jó? Illetve, hogyha bármilyen ipari, automatizálási irány érdekel benneteket, akár, ahogy mondhatok, egyetemistaként, hallgatóként, iskolából, vagy pedig szeretnétek ilyesmit kivitelezni, megtetszett nektek a curling pályás példa, akkor nyugodtan kereshetitek a srácokat. Szuper, köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Én is köszönöm, és köszönöm, hogy itt voltatok a mai adásban is. A hallgatókat megkérem, hogy látogassanak el az Okos Otthon Telepitek Facebook csoportba, ahol ez az adáshoz kapcsolódó anyagokat is fel fogjuk tölteni. Legyetek ti is tagjai az Okos Otthon telepítői közösségünknek. Találkozzunk a következő adásban. Sziasztok! Helóztok! Sziasztok! Ez volt az Okos Otthon Guru műhelye. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Jövő héten folytatjuk.